Sziasztok, Joanny vagyok, üdvözöllek a csatornámon. A mai videóban a Hogwarts Legacy-t fogjuk folytatni. Az előző rész egy live volt, és sajnos egy hatalmas bakit követtem el, ugyanis a live végén kikapcsoltam a mikrofonomat, és elfelejtettem visszakapcsolni, amikor felvettem belőle még egy részt a live után. Úgyhogy van egy órás részünk, amihez nincsen hang, vagyis én nem beszélek alatta. Úgyhogy az a helyzet, hogy véletlenül rámentettem. Bevágom nektek magát, a párbeszédeket, amik kimaradtak. Volt néhány küldetés, amit megcsináltam. A fontosabb küldetéseket bevágom nektek, hogy milyen párbeszédek zajlottak le. A kevésbé fontosakat pedig akkor most nem fogom megmutatni nektek, mert így nincs értelme. Sajnálom, hogy ez most így jött össze. Pláne azért, mert egy nagyon-nagyon jó rész volt, és én is nagyon élveztem. És hát most én nagyon elkeseredtem, hogy elfelejtettem bekapcsolni a mikrofont, mert kapcsoltam, és ráraktam egy ilyen a rongyot is a mikrofonra, hogy a klímának a fújása az ne zavarja meg a mikrofonnak a hangját, és emiatt nem láttam, hogy ki van kapcsolva. Úgyhogy hát nem tudok más tenni, gyorsan bevágom nektek azokat a dolgokat, amik kimaradtak, és némi magyarázatot is adok alatta, hogy mi történt, utána pedig akkor innen fogjuk folytatni. Itt van az első rész, ami kimaradt. Most konkrétan azt sem, hogy kitakarom az eredeti képet, amin voltam és nem beszéltem, úgyhogy vagyis nincs hangja. Úgyhogy most nem irányítom. Csak nézzük. Are you all right? We're looking for Mr. Bickle. My husband is dead. He killed him. Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. Who killed your husband? Theophilus Harlow. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? Where is Archie? I don't mean to be grim, but could Harlow have taken him? Archie's satchel is missing, so he may have left on his own. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when my husband... Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. He never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave, in case he comes back home. We'll find your son, Mrs. Bickle. Thank you. What am I going to do? Szóval itt a lényeg, hogy ugye eltűnt a fia, és azt kellett megkeresni. Itt elkezdtük követni a gyerkőcnek a nyomait. Itt jött egy farkas csorda, amivel meg kellett küzdeni. De ezt egész gyorsan lerendeztük. Itt elérkeztünk egy részhez, ahol tesztrálok voltak, és én eltökéltem, hogy egyet elkapok. De mint láthatjátok, nem sikerült, mert ez elszaladt. De úgy voltam vele, hogy nem baj, megpróbálom újra, mert van egy csomó is. Ugye azért kellenek ezek a tesztrálok, mert a fejlesztéshez a szőre az kell és nagyon hasznos. Úgyhogy úgy gondoltam, megpróbálom újra. Hogy álltad? Ezt nem is láttam elsőre. És megszereztem. Aztán ugyebár ezzel egy kicsit így felbátorodtam, hogy elsőre és másodszorra sikerült elkapni egy tesztrát.
És úgy döntöttem, hogy még egyet megpróbálok elfogni. És kíváncsi vagyok, hogy ez is hogy dől el. Azt nem is figyeltem. Nem, ez épp feküdt. Szegényt megzavartam. Tényleg még el is felejtettem őket kivenni. Közben valamit Netét beszélgetett velünk, amire nem annyira figyeltem. Szóval a lényeg az, hogy meg kell keresnünk Archie-t. Bejutottunk egy ilyen sátorba. Egy kis sátor volt kívülről, belülről egy ilyen nagy sátor, és itt kell megkeresnünk Archie-t. Viszont azt kérte Nati, hogy próbáljunk meg csöndesen lopakodva menni, hát meglátjuk, hogy ez meddig sikerült. Ugye ott van az első elemi. Itt megtudtuk, hogy itt van egy gyerek. Pont arról beszélgetnek, hogy mi legyen a gyerekkel. És ezt is elkaptam. Itt egy kicsit beletekerek, mert itt sokáig téblán voltam, és nem csináltam semmit. Na itt úgy voltam vele, hogy jó, nem tudtam őket elsalogatni onnan, elindulok szépen körbe, és akkor megpróbálom őket egyesével leszedegetni. Hát ez nem túlságosan jött össze, ebben a pillanatban észrevettem. Ez a gyerkőc az már beszél hozzánk. Jó sok ilyen Y-os dolog volt itt. Szóval ezeket itt szépen legyőztük. És akkor utána mentünk, miután összeszedtem mindent Archie-ért. Itt lent találtuk meg Archie-t. Archie? Archie Bickle. How do you know who I am? Your mother sent us to find you. See you. Not too loud, Archie. Sorry. We need to get this open. Alohomora. Zárt törés. Itt volt egy kicsi ilyen fej nagyobbodás, nem tudom, láthatok, olyan érdekes volt. Nem pici volt a feje, közelebb mentem, és így nagyobb lett. A man called Harlow. He killed my father. We're so sorry, Archie. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you for saving me. We wouldn't have it any other way, Archie. Now, let's get you home. We know a safe way back. És visszaértünk az anyukájához, akik egymással szemben, az egyik állva, a másik ülve, örülnek egymásnak, hogy jól van a gyerek. Mások is beszédben vannak, mint kiderült, Mr. Réb és felesége, meg Mr. Filbert. I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. It may be too late for that. I'm afraid Harlow's already after us. Hát ez így van. Anger him further. I assure you, the threat could be a lot worse. Please, please keep your distance. I'm sorry again about your husband, Mrs. Bickle. Thank you. And thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Not to worry, Mrs. Bickle. My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. I must learn more about Mr. Bickle's friends and why Harlow is after them. You'll be hearing from me as soon as I know something. Következő küldetésünk Sebastiannal volt. Brilliant. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me.
Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. Azért ahhoz képest, hogy Ominis mennyivel ellenségesebb volt az elején, mint Sebastian, azért be kellett mondanom sokkal jobban látja a dolgokat, mint Sebastian sok szempontból. Good luck. És nem akar a sötét mágiába belekeveredni annyira. Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. Most próbáljuk meggyőzni, hogy mutassa meg nekünk a skriptóriumot. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about... What was it? Scriptorium? He told you about that? He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. That is a bit unnerving. I suppose even if it might lead to answers about what happened to your aunt, it does pose a risk. Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory. Get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope I... Sikerült rávenni, hogy segítsen nekünk. Sebastiant keresem, de nem tudom hova lett. Úgy elbújt. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. Well, 3 heads are better than 1. Hát ez gyorsan megfejtettem, amit kell csinálni. Something's happening. I hope we're ready for this. Lumos. Itt amúgy... Ja, még itt. Ezt ugye helyre kell hozni, meg itt volt egy feljegyzés. Hát most ezt nem olvasom el, de hogyha szeretnétek, akkor el tudjátok olvasni. Ezt kellett megjavítani. I know. It was my aunt. You knew? Didn't tell me. The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. The voice is ancient, sinister. You hear a voice? It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts.
Kérdezi, hogy mielőtt bennünk felkételj. Hát igen, de az egyáltalán nemet fogom választani, mert úgyis mindegy, mert úgyis már megyünk. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. Azért olyan rossz, hogy szegényt ilyenre kényszerítjük. It worked. Ominous, you possess a rare ability indeed. Between the two of you, I'm starting to feel left out. Between the Féltékeny. I... Never mind. Lumos, There's no clear way forward. Na itt vannak ezek a kígyós dolgok, Slytherin, most likely. és ezeket kellett úgy beállítani, hogy kinyíljon az ajtó. Megnéztem, hogy milyen szimbólumok vannak az ajtón, és akkor ugye itt ki kellett tekerni. focus. Noctua said the same. It may take practice to solve. De amúgy időre megy, az utolsó pillanatban sikerült kinyitnom, mielőtt megtámadott volna az a kígyó. Matching the symbols did open it. There's something ahead. Ide jutottunk át, miután kinyitottuk az összes ilyen ajtót, illetve én kinyitottam. The gate! I think we're locked in. Igen, ezt akartam mondani, hogy bezárodottunk az ajtó, és Salazar Slytherin is azt not néztem, yet hogy ott vannak a kis csontok, meg az utolsó feljegyzése a nagynéninek. És nénikének. Ezt is elolvashatjátok, hogyha szeretnétek, meg tudjátok állítani. Én most tovább megyek rajta. She mentions Így being csapdába trapped here, esett. blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. You said you know what to do. Tortured faces on the door and Crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? Úgyis tudom, mit fog mondani, úgyhogy azt mondom, hogy You kérdezz know meg better inkább. than I do. Very well. Wish me luck. Wish we had some liquid luck. Ominous, I Lumos. know this is the last thing you want to do. És honnan veszekednek egymással két oldalra. But this is different. Whoever you cast it upon would have agreed to it first. It wouldn't be an innocent victim. We have to open the door. The spell won't work unless you mean it. That's true of all unforgivable. If it must be done, then one of you must cast it. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Adott. You didn't say you knew how to cast Crucio. Yeah? Because Yeah. I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Adott nekünk 3 opciót, hogy én szeretném megtanulni, meg akarom tanulni, de én rajtam kell majd használnia, vagy vagy ne tanítsa meg, és akkor ugye rajtam kell megint csak használnia, és akkor én azt választottam, hogy tanítsa meg, és én majd And I rajta think fogom it's best használni. if I cast it on you. Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand, point it at me, and firmly declare Crucio. Hold on as long as you can. Gondoltam, hogy így a biztonságosabb, mert mi biztosan jól fogjuk használni, de ugyanakkor hát sajnáltam szegényt, hogy rá kell használni ezt a varázslatot, de mint fogjátok látni, annyira nem hatotta meg a dolog, nagyon rosszul esett neki és fájt is neki, de semmi más baj nem lett tőle. Ready? Szerencsére. I'm ready. Elég egy csúnya átok. Szegény csajszél miatt nem tudott itt átjutni. Nem volt, aki rászórja az átkot. És bejutottunk. Are you all
That pain. I would have done anything to make it stop. Revelio. But I'll survive. We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium. Nem bírtam felvenni ezt a könyvet, Believe we're here. amíg beszélgettek. Sebastian, Megvan a Ominous. könyv. There's a book just here. You found something. You two go. Volt még egy-két dolog, amit itt össze lehetett szedni, de semmi extra, semmi jó. Illetve volt még itt egy papíros, ezt is elolvashatjátok, ha szeretnétek. Mardekár Malazár írta, és arról szól, hogy mennyire nem ért egyet azzal, hogy olyan diákokat is felvegyenek a Roxorba, akik mugli születésűek, illetve hogy van egy lény a kamrában, amit ott hagyott, hogyha lejön a leszármazottja, aki hajlandó visszafordítani a károkat, akkor majd felébreszte ezt a szörnyet. Ugye ezt a sztorit ezt már láttuk a filmekben. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. Hát nagyon nem volt már itt mit felfedezni, mert tulajdonképpen mindent megnéztem, és Ominous pedig rosszul érezte magát itt, úgyhogy igazából nem volt más hátra, mint hogy megkeresem, hogy hogyan lehet innen kijutni. We could have died. We must swear never to do this again. Először azt hittem, hogy valamerre erre kell kimenni, de azt rájöttem, hogy nem. Mutatta a térkép, hogy itt ki lehet menni. Ominous, about your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear right now never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this I am grateful to know what happened to her. Thank you. Itt amúgy azt néztem, hogy Ominous mit csinál a pálcájával, és egy csomó ideig utána mentem, hogy kiderítsem, hogy egyáltalán hova megy, és mit csinál ezzel a pálcával. Kérdetek el, hogy elég hosszan lehet ám őt követni itt a kastélyban. Igazából nem ment sehova, hanem csak így körbe-körbe sétált a kastélyban, úgyhogy nem tudtam meg, hogy hova szeretne menni. Néha furcsa dolgokat csinált, hogy elindult erre, aztán a másik irányba ment. Az ajtón éppen hogy csak kiment, úgyhogy elég érdekes dolgokat csinált. Aztán rájöttem, hogy mit is csinál a pálcájával. Valószínűleg ti is rájöttetek már. Ő ugye nem lát, és a pálcáját használja, mint a sétabotja. Azzal lát. És így tudja, hogy hova kell menni. És hirtelen nem tudtam, hogy milyen varázslatot használ. Úgyhogy néha azért hozzánk szól. Itt például érdekesebben állt a falba, és azt hittem, hogy nem megy tovább. De nagy nehezen sikerült neki tovább menni, szóval ilyen dolgokat csinál végig. És hát csak érdekes volt számomra, hogy mit csinál a pálcájával, úgyhogy elég sokáig követtem, de most nem fárasztalálok benneteket ezzel, úgyhogy haladjunk tovább a következő részre. Itt pedig az utolsó rész következik, ahonnan fogjuk folytatni. Jöttünk beszélni professzor Figgel. It is a joy to have such a student. It can be. There you are. Az nem vicces, hogy így észreveszel, amikor ott fel mellettem már több I perce. received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. Igen, Lodgokkal beszéltünk, hogy ő volt az, akinek vissza kellett Falling out. szerezni a sisakot. Be trusted. I believe he's trustworthy, yes. He seems sincere, and Sirona Ryan trusts him. Very well. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm that he hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy.
Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something? I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My És ez lesz a former következő residence, yes. helyszín, That ahova castle is mennünk also the kell. location of your next trial. A következő próba. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. No time to waste. I'll meet you at Rookwood Castle. És itt tartottunk, úgyhogy vissza is értünk arra a részre, ahol abba hagytam. Ez volt az a rész, ami sajnos kimaradt. Hosszabb rész volt, mert volt még benne egy mellékküldetés, meg nyilván átugrottam egy-két dolgot, de akkor most innen folytatjuk. Szóval itt tartunk most, és hát az előzőt ugyan befejeztem ott, de most akkor kaptak egy kis extrát, mert akkor innen folytatjuk. Most megy a mikrofon is, ellenőriztem, hogy most reméljük minden rendben lesz. Tehát az újabb küldetésünk a Rookwood próbája, ami viszont egy eléggé fő küldetés, ugyanis hát ez lesz a második próba. És itt lesz valahol, ide tudunk menni elég közelre szerencsére. El kéne mennünk ahhoz a tűzhöz, azt feloldani, hogyha lehetséges. Mert az jól jönne. Szóval erre kell menni. Nem is, erre kell menni, a másik irányba van. Ó, de jó, szerencsé, hogy itt van egy tűzünk. Le is szállunk itt. Jó volt ez a hang. Lehet, lehet, hogy az nem kellett volna, hogy ők most észrevegyenek engem. Én nem tudom. Mindegy. What are you up to now? Na, szóval. Itt kell találkoznunk Figgel. Over here. What's going on here? Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. They're working together, all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. Yeah. Azért megint túl korán tűntem el. Nem tudom, mert itt volt valaki. Which child? We could take every child we find to Ranrock. Eventually we may get the right one. Oh, sounds like a lot of work. Perhaps we just tell him we looked. Well, if he asks. It does sound easier. Let's do that. Pillanatra megnézek valamit, mert lehet, hogy van olyan képesség. Van 8 képességpontunk. Ez micsoda? Futás. Csökken az észlelési képesség. És ez már 2 ellenségre is jó. Ez lehet, hogy hasznos lesz.
Ennek kéne az erősítés, mert sokat használom. Ez is. Ezt is néha szoktam használni. Meg akkor ezt. Jó, és most elvileg kiváltottam azt. Mind a kettő. Mind a kettőt elkapom egyszerre. Így jó. Sokkal jobb. Most már gyorsabban is tudunk haladni. You can't stop Ranrock's rebellion! You ought to cut back on pudding. Mistook you for a trophy. Messze. I won't rest. Stop! I'm afraid of heights. Nem ezt szerettem volna. Egy. Meg is vagyunk. Még jól lopakodtam, mert nem sok értem volt. Megint ugyanezt kell csinálni, mint a múltkor. És megint elraktam a mindig elfelejtem, hogy a Levioso az kell. A Levioso az kell nekünk. Miért sötétöltünk el? I wouldn't have to dig if you could simply Így van, manage to Ranrock. bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach of that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. Még jó, hogy itt vagyunk amúgy. We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic. And Ranrock knows about the keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. Okay. Próbáljuk meg ezt is óvatosan. Hagyjuk! Any special words you want me to pass on to your mum? Ezt kérdezhetném én is. One less human to worry about. You're only delaying the inevitable. I'm just warming up. Expulso! Now you've gone too far. Ah, how delightful. Why don't you come up here and fight me? How childish! I won't rest. Shit, azért nagyobbak, mint én vagyok. Nem tudom, olyan jó dolog ez. Köszönöm.
Milyen hasznos a professzor, ha velünk van mi. What's that? Enjoy some. Próbálok mindent összeszedni, most már nem szeretek annyira visszajönni már ilyen helyekre. Hogy szedjem ki azt a... Megvan. Az ajtón nem tudunk bemenni, de van itt egy lépcső. Ott van még valami. Ez jó, mert ezeket bele lehet tenni a ruhába a fejlesztésnek. Ne haragudjatok, hogyha valamiben hallatszik a videóban, nem tudom, mit csinálnak kint tulajdonképpen. De... nem tudom, fogalmam sincs, valaminek hangja van kintről. És ha én hallom, akkor beszélt is. Upsi! Bejöttem. I suppose that's the quick way down. Miért, ahogy jöttél be? Itt a pince. Goblin tracks. They're a step ahead of us. Let's see where they lead. Oh, wow. Wow, de jól néz ki. Itt volt a tároló is. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? Portrait meg kell találni. Erre? Jó, fele megyek? De nem? Hát ez a kiárat. Erre kell menni, professzor? Nem erre kell jönni. Mert erről jöttünk. Ups! Erre kell menni. Sok pénz van ezekben. I heard something. I was hoping that was you. Igen, mi voltunk. Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No! Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be! And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Jó. Csináljuk akkor. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. Ó, de kár. Még olyan jó segítség. Na de hát nem, hát nem. Gondoltam. Oké. Gondoltam, hogy velünk jönne, hogy nagyon rendes. Mindig segíteni szeretne. Na menjünk.
Revelio. Igen. És mi történt? Itt van egy láda, de be van zárva. Mi van, hogyha átmegyek itt? Most ki lehet onnan szedni? Position that pillar to climb out of here. Perhaps the archway is the answer. Nem ezt szeretném. Igen. De hova tegyem? Ide? Érdekes, most nincs itt a láda. Mi? Most ez egy láda. Eltűnt. És most ezt tudom mozgatni? De hova tegyem? Arra kell tovább menni, nem? Vagy nem? Gondoltam, hogy így. Jó lesz? Reméljük. Oké, akkor egyen túl vagyunk. Az a lépcső. Megint van valami vizsgálni való. Oké, szóval. Ott van egy láda. Ez mit csinál? Megfordítja ezt. That pillar is blocking the path. I'll need to move it. Hogy át lehet itt menni pedig? Jé, ide került a láda. Hogy ez hogy történt? Azt én nem tudom. Hi, doggy dog. Hi. Hello. Megláttalak. Jöttek kicsik is. Hova lett a nagy? Hova lett a
nagy? Már szedtem azt is. Jó, minden esetre megvannak. I believe I need to proceed to the left here, but how? És azzal ott mit kell csinálni? Érdekes. Aha. De hogy kéne onnan kiszedni? Hogy csinálom ezt? Ide tegyük le. Jó. Perhaps I'm to hit the mark on the far wall. This sort of thing has repositioned the archways in the past. Igen. Ez nem segít, átviszem rajta. Próbáljuk meg így. Sem. Ha innen nézem, nincs ott. Oké, na most. Haha, megvan. Jó, itt nincs most. Hogyha innen. Ha, csak sikerül. Jó, a lényeg az volt, hogy a ládát is meg kellett szerezni, meg valahogy át is kellett jutni, úgyhogy azért bűvészkedtem itt ennyi ideig. Ott egy nagy dögidög. Most az ott mi? There's a pillar here, but no ledge near it for me to grab onto. Ez miért nem használ rá? Pillanat. Nézzük meg az adottságokat egy pillanatra. Lehet, hogy a krúciót is elő kéne vennem. Lehet, hogy az is hasznos. Hát nem találok mást, amit ki kéne váltani. Viszont akkor a krúciót oda teszem. Tegyük mondjuk ide. És akkor ezt meg ide. Próbáljuk meg így. Van itt még egy ilyen nagy. Hújjúj! Nézzük meg rajta. Nem nagyon hatotta meg amúgy. Na most meghatotta. Szerintem nem tudom miért nem használ.
Jó, már majdnem jó, csak... Persze nem biztos, hogy így kell, de mindjárt megnézzük. Jó, most felbírtam ide jönni. Most meg kéne valahogy pörgetni. Hol van a pörgetője? Jó, sikerült. Medes! Hát, hallod-e? Ajaj. Nincs semmi összeszedhető. De itt van egy láda. Egy főzet. Hogy van itt ez a lépcső? Ezzel jöttem le. Ó, de szórakoztató ez a lépcső. Ojjaj. Nagyon nagy az a terem, mi? Ó. Megvan. Itt ez ennyi, vagy ott még van valami? Ez ennyi. Azt hittem úgy, hogy itt többen nem lesz, azért nem sem mertem elhasználni a tojásokat. Mondom, még jól jöhet. Nem tudom magammal vinni? Nem mi? Pedig milyen jó lenne, magammal vinném ezeket. Ajaj. Az nem jó, hogyha van egy csomó potion. Az legutóbb se jelentett túl jót. Lehet, hogy azt jelenti, hogy nyomnom kéne egy mentést? Elmenti magától a játék ezt a részt? Elmentettem a biztonság kedvéért, és akkor hát csapjunk bele a dolgokba. Ajaj. Ezt már látom, hogy ez nem lesz túl jó munka. Ó, ne. Felét innen látom, a felét meg onnan. És az lesz, igen. Van egy olyan, amit még nem látok. Most látom.
Figyelj, neked tartottam ezt. Csak neked. Megígérem. Ezt is. Meg ezt is. Jó volt? Nem mondom, hogy hangos vagy, csak nagyon. Kérepedetlen. Pillanat, csak el akarok jutni ezekhez a dolgokhoz. Kitértem pedig. Ha jó időben találnám el a gömböt. Most miért? Mit csinálok? Ezt nem tudom, hogy kell kivenni. Nem bírom kivenni. Amikor így felé megy, és nem bírok félre menni. Nem tudom ezt miért csinálja. Meg kell nézni, hogy melyik az a... Nem tudom, hol nézem hirtelen. Billentyű, amivel ezt berakja. Kapszlok. Remélem. Nem. Nem vette ki. Nem tudok így harcolni, nem tudom ez mi. Sem veszi ki. Mert felé megy a helyet, hogy körbe menne. Nem jó ez. Ez így nem jó. Isten, nem tudom mi. Jó, most talán sikerült kivenni. Nem, továbbra is. Megpróbálom így, de hát így nagyon nehéz, de ezt nem tudom, látjátok, hogy mit csinál a karakter. Folyamatosan felé megy. Nem tudok vele mit csinálni. Jó. Az a baj, hogy ugye kell egy távolság, ami kell ahhoz, hogy ki tudjam védeni a dolgokat. És túl közel jönök, nem tudok mit csinálni. Ne haragudjatok, pedig annyira szerettem volna egyet, most jó próba lett volna, de ez most így nagyon elrontott a dolgokat, hogy... És nem tudom, hogy mivel csinálja, mert most megnéztem a billentyűt, caps lock. Kinyomtam a caps lockot, és továbbra is azt csinálta, hogy ment folyamatosan az ellenség fele, amikor így azt kéne, hogy így a szélén tudok sétálni, meg ugrálni, és akkor tudom közben ülni. A helyet állandóan így ment felé, és folyamatosan belelépett a dolgokba. Még szerencsé volt nem egy csomó főzet. Egyszerűen elveszít velem olyankor az irányítást, és megy előre, és nem tudok vele mit csinálni. Lehet, hogy csak én vagyok béna, hogy ebben a módban nem tudok semmit csinálni, de ezt a módot azt nem tudom miért tették velem, mert ez szerintem engem csak összezavar. És nem bírtam kivenni. Semmivel se. Mindegy, sikerült így is, csak nem volt olyan jó, mint ahogy szerettem volna.
Must say I'm curious to hear of Isadora's travels. Do come in. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. Néhány hang ilyen furán hangos, pedig elvileg minden egy hangon van. I've something to show you. Ja, nem tudom már beállítani a hangot. These are my colleagues from Hogwarts. De például a tűz meg a lépte az túl hangos a többihez képest, még minden egy sávon van. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora. What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you. Érdekesen úgy látszik, hogy a szándékai nem voltak nagyon rosszak az Isadorának, most ideje akart tapkálni, csak nem feltétlenül a legjobb módszereket választotta. It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep this second artifact safe, as you've advised. Good. Are you ready to move on? I'm ready for whatever comes Még next. lehet, hogy azt meg kellett volna kérdezni, mi volt az most kivel. Mondjuk a fájdalma, meg egy furcsa erő. Ezen kívül nem hiszem, hogy tudnak mást mondani. És akkor itt van a harmadik őrző, aki a harmadik próbát fogja nekünk adni. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Of course. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. Rendben. Beköszöntött a tél. Na, úgy látszik, végre aludtunk is egy kicsit a hosszú megpróbáltatások után. És akkor gyorsan meg ránézek itt a küldetésekre, hogy állunk.
Igen, itt egészen jól. De ez is készen van, csak még nem fogadta el, úgyhogy várnom kéne még néhány másodpercet, csak türelmetlen vagyok. Igen. Tehát akkor most lesz majd a következő adag küldetés. És akkor az utolsó próba fog következni, úgyhogy haladunk a játékkal. Nem általában úgy még szintet lépni, mert tényleg éreztem, hogy egy kicsit gyengébb a karakter, mint kéne, de nem volt veszélyes a küldetés, csak hát ugye ez, hogy így nem bírtam helyre rakni a dolgokat, ez egy kicsit bosszantó volt, hogy nem tudtam úgy irányítani a karaktert, hogy szerettem volna, gyorsan elmentem a játékot, és akkor innen fogjuk folytatni, most gyorsan kilépek, mielőtt bármi más elkezd magyarázni a játék, mert itt nagyon gyorsan jönnek a küldetések. Úgyhogy remélem, hogy tetszett nektek ez a rész, és sajnálom, hogy így sikerült, hogy a fele az csak ilyen bemondásos volt, a másik fele volt csak a játék, mert ugye elbénáztam az előző felvételt, de így nem maradt ki semmi nektek sem. Úgyhogy remélem, hogy tetszett azért nektek ez a videó, ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, ha szeretitek, amit csinálok, akkor ne felejtsetek el feliratkozni, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!